Sziasztok! Az a helyzet, hogy nekiállok szlenderözni. De annyira félek, hogy az nem igaz. És tudom jó, hogy be fogok szarni. De hát csak akkor, hogyha végigjátszom, de nem fogom. Azért nézelődök hátra, mert esik szét a ház, hogy nem tudom, hogy recseg minden. Aztán fosok. Ezt most állok neki szlenderözni, gratulálok magamnak. Majd Lacival lesz az igazi, majd Laciéknál szlenderözünk. Nagyon félek. Ez már itt lépked ez a buzi. Ezt nem nagyon szeretném. Slender. Jó. Most erre koncentráljunk. Felkapcsolta a villanyt. Fuss. Nézd már. Ott egy fa. Az egy fa. Bazd meg. Ne! Itt liheg ez a buzi. Miért lihegett? Apát faszát lihegjél. Most elkezdjek vele játszani még egyszer. Még egyszer már. Még egyszer, de nagyon fél. Ezt nem lehet elnyomni? Valahogy. Nem. Most azért liheget, mert elfáradt, vagy azért, mert az a buzi a közelébe volt? Félek. Anyádat. Most rossz felé indulok el. Itt vagyok. Ott az a fa. Most oda kell menni? És körbe-körbe megyek. Ott is egy fa. Ja. Az ott mi? És másszak be a sűrűjébe?
Liheg megint. Ne liheg. Bazd meg, most ilyetten nyomtam ki. Jó, ez nekem így nem, ezt én így nem.